Nagyon örülök, hogy látok új arcokat, mert fontos az, hogy mondjuk ezt a hírt, amiről itt beszélünk, különösen örülök a két fiatalnak, mert hogy kevés fiatal tudunk megszólítani, valahogy másik világban élnek, és nem tudunk egy nyelven beszélni. Ma egy különleges napon, biztos tudjátok, mert 2 óra 17 perckor a Bakban a felálltatása volt, hogy a Pluto retrográd, ez 240 évente van. Úgyhogy ezt a mai napot ezt ünnepeljük, mert a következőt már nem fogjuk megélni. Kihatással van teljes energiahálózatunkra, ami azt jelenti, hogy nem csak a test, hanem a lélek és a szellem szintű energiánkra is. Ezért lehet feszültség bennünk, vagy gyengeség, vagy egy csomó minden, de igazából ez a feszültség és a gyengeségnek akkor energiával van, hogy ha nincs felkészülve a fizikai test, akkor ez óriási problémákat okozhat. A mai témánk azt már érintettük az év elején, az pedig a 3 és az 5D. Csak most szeretném nektek egy másik aspektusból megmutatni, vagy elmondani, és szeretném, mint mindig, hogy aktívak legyetek, hogy ami bennetek abban a pillanatban megfogalmazódik, azt nyugodtan kérdezzétek meg, mert úgy jó szórakozás nektek, minden jót. Te is beültetnél. Hát nekem van egy következő rendezvényem. Mosógépet kell vennem egyébként, csak azért kell vennem, mert meghallom a mosógépet. Sziasztok! Sziasztok! Jó! És ez a másik aspektus pedig, tehát ugye ma halljuk a médiában, és most már egyre nyíltabban publikálnak egy csomó dolgot, amiben azt látom, hogy vannak ilyen valósághoz közeli információk is már a Facebookon, tehát nincs már értelme annak, hogy félrebeszéljenek, vagy igazából valamit eltorzítsanak. Ez nem azt jelenti, hogy minden információ tökéletes, de már vannak olyan információk, amik közelítenek a valósághoz. Tehát több mondatokban, mivel hogy vagyunk jó páran újak, a 3 és az 5D az arról szól, hogy a jelen pillanatban a fizikai változás a Földön az egy magasabb szintű tudatállapotnak az elérése. Ami azt jelenti, hogy elszakad a Föld, és Gája, a Föld már el is szakadt a tudatlanságból, és most az emberiség próbál felzárkódni ehhez. Azaz azt jelenti, hogy a Föld 5. dimenziós tudatállapotban van, és rajta az emberek vegyesen 3. és 5. dimenziós állapotban vannak. De mit is jelent a 3 és az 5. dimenzió? A 3 dimenzió az egy teljes materiális világ, az ego világa, és amikor csak a múlt, a jelen és a jövő tud bennünket foglalkoztatni, tehát nem tudunk elhivatkoztatni a láthatatlan világ irányába, hanem csak a mindenünket, csak a múlt, a jelen és a jövő határozza meg. Ez a világ, amiből most próbálunk szakadni, egy mérhetetlen nagy fogyasztói ego társadalom, amikor is egy túlfogyasztást birtokolunk, és azt gondoljuk, hogy ha megvan mindenünk, akkor boldogok vagyunk. Én bízom benne, hogy aki itt ül, az már ezt egy kicsit túlértékelte, és rájött arra, hogy teljesen mindegy, hogy mennyi pénze van, ha nincs meg a fizikai egészsége és nincs meg a mentális egyensúlya, akkor nem nagyon nehéz boldogulni, vagy nem lehet boldogulni itt a fizikai világban. Tehát igazából a 3D és az 5D között az a különbség, hogy az érzelmi világunkat szabadjára engedve az 5. dimenzió lehetőséget ad arra, hogy elszakadva az anyagi világtól az érzelmeink irányítsanak bennünket. Erre mondhatnátok azt, hogy engem az érzelmeim irányítanak.
Tehát ez a világ, ez nem képes arra, hogy beengedje azt a lehetőséget, hogy az érzelmeid irányítsanak. Természetesen, ha tudatosan teszed a dolgodat, és megértetted azt, hogy miért fontos ez a változás, akkor el lehet indulni ezen az úton, hogy az érzelmeim irányításával élem a fizikai mindennapjaimat, de amúgy visz bennünket ez a tömeg. És az egész, amiről szól az életünk, az egy folytonos védekezés, és egy folytonos ellenállás a külvilággal szemben. Az 5. dimenzió pedig egy olyan felszabadult állapot, ami ugyanitt ezen a Földön zajlik, csak független attól, hogy a hatalmak hogy hatnak ránk, önmagam ura vagyok. Azt gondolom, hogy ha egy kicsit beletekintetek a saját életetekbe, akkor látjátok, hogy mennyi függőség van. Ott kezdődik, hogy gyerekkorba beiratnak az óvodába, mert azt mondják, hogy az kell a fejlődéshez. Azt el kell járni az iskolába, mert kell a fejlődéshez. Aztán anyának vagy férnek kell lenni, mert így van a társadalom rendjében. És minden. És dolgozni kell, és nem lehet szabad véleményed, mert ha van szabad véleményed, akkor azt egy pillanat alatt megcáfolják. Tehát minden valamilyen elvárás szerint működik. Az új világrend, ami nagyon bízok benne, hogyha jól dolgoztunk, akkor 2050-re feláll rendesen, úgyhogy a ti gyermekeitek már az újban lesznek, de már a mostaniak is ugye ezt támogatják, tehát ők már szívszerinti döntés alapján élnek. És ezek a gyerekek, akik most itt vannak, ezek a kristálygyerekek, akik ugye ennek a mintapéldáját hozzák, azok a kristálygyerekek, akik feltétel nélkül szeretnek mindenkit. De hogy miből akarnák egy másik, vagy hogyan is szeretném egy másik aspektusból megmutatni ezt a világot, az pedig az, hogy az az ember, aki nem lát az óránál tovább, az azt mondja, hogy van egy születésem és van egy halálom, amivel hordok egy fizikai testet, és ez a fizikai test és az én akaratom hozza létre a valóságomat. De egy ember ennél sokkal több. Egy ember test, lélek és szellem szinten él. A lélek és szellem szint láthatatlan világ azoknak az embereknek a számára, akik nem a tudatosság gyakorlásával élnek. De attól függetlenül ott van. És ez az energia, ami most ezt a világot felgyorsította, és ezeket a dolgokat, mint azt a jó kis meleget, ami most jelen van, vagy ezt a felgyorsult percet, ami ma 24 óra, ugye 14 órának felel létrehozta, az hozza a változást a fizikai, a lelki és a szellemi szinten is. És ez elkerülhetetlen. És független attól, hogy te tudatos vagy nem vagy tudatos, attól függetlenül ezek a változások benned zajlanak. És ezek a változások azok, amiket nem tudok megfogalmazni, csak így nem vagyok jól, rohan az időm, semmire sincs időm, nem tudok magammal foglalkozni, ezért nem tudok a környezetemmel sem foglalkozni. Tök rossz, mert egyik nap a térdem fáj, másik nap a fejem fáj, mi bajom van. Tehát olyan témákat érint ez a változás, amit ha nem vagy tudatában ezeknek az információknak, akkor félelemmel tölt el. És ez a félelem a legnagyobb ellenfelünk. Mert a félelem az egy alacsony szintű rezgés. És minél alacsonyabb a rezgésed, annál közelebb tudnak férkőzni hozzád ezek a problémák. És ezt szeretném, hogyha egy kicsit így átbeszélnénk és megértenétek, hogy amellett, hogy tudjuk az elménkkel, hogy mondjuk semmire nincs időnk, és hogy ez a rekkentő meleg olyan furcsa, mert még 50 éve nem volt, és hogy nem tudok pozitívan gondolkodni, csak nagyon ritkán enged az elmém pozitívan gondolkodni, ezek mennyire vannak hatással ránk.
Amikor a test megbetegszik, akkor 5,5 Hz alatt van a rezgése. Ami azt jelenti, hogy durván alacsony, mert a tegnapi rezgés 98 Hz volt. És ma biztos, még nem néztem, ezért nem tudom a mait mondani, de ebben a teli oldal biztos, hogy elütöttük a 100 Hz-et. Most ha 5,5-ről rezegsz, akkor azért ott látod, hogy mekkora ez a különbség. De ez a rezgés, ez a félelem okozza. Főként a félelem. A félelem pedig okoz betegséget, és ez így együttes kölcsönhatásban hoz egy olyan állapotot, hogy egyszerűen nincs jó közérzeted, és nem tudod, hogy mit kezdjél magaddal, és mivel nem tudod, hogy mit kezdjél magaddal, az első lépés, hogy elmész orvoshoz. De az orvos sem tudja, hogy neked mi bajod van, mert ők a protokoll szerint csak azt tudják megmondani, amit tanultak az akadémikus orvoslásban, hogy ha fáj a jobboldali oldalat, az valószínűleg epegyulladás. Megnézzük egy ultrahanggal, de már az ultrahang nem mutat semmit, és belegonyolódunk egy olyan érzelmi traumába, ami levisz bennünket egy alacsony rezgésszintre. Amellett, hogy alacsony a rezgésszintünk, bennünk egy belső feszültség jön létre, és ezek a folyamatok, amik akaratlanul is zajlanak bennünk, ezek korlátokat szabnak. És ott tartunk, hogy ami régen 3-5 év alatt kialakult betegség volt, az ma 3-6 hónap. És akkor nem tudjuk, hogy mi történt, meg milyen gyorsan, meg hogyan történt, meg miért történt, és akkor elkezdjük próbálni elemezni magunkat, de az az ember, aki, és még mindig nagyon sokan vannak, akik azt mondják, hogy mi varázsolunk, az nem foglalkozik ilyen dolgokkal. Az elmegy az orvoshoz, és azt mondja az orvos neki, hogy ez és ez a baj, azt szedjen ilyen és ilyen gyógyszert. Azt akkor biztos, hogy baj lesz. Vagy azt mondja, hogy nem tudok megnyugodni, el kell, hogy menjek egy pszichiáterhez, mert nem tudom feldolgozni a körülöttem lévő történéseket. Az pszichiáter nem tud segíteni, mert ezek mind fizikai szintű segítségek, hanem ír gyógyszert, és majd a mentális állapotodat az elnyomja. Tehát ezért fontos az, hogy tisztában legyünk a saját folyamatainkkal. Megemelkedhet a testhőmérséklet, mivel hogy magasabb a rezgés. A 36-os testhőmérséklet simán elérheti a 37-os testhőmérsékletet, és még nem vagy beteg. Akkor szokták mondani, miért a testhőmérsékletedet biztos pajzsmirigy problémád van. Most abszolút nem kötődik a pajzsmirigy problémához, kötődhet ahhoz az energiához, ami itt landol a fizikai világban. Vagy azt mondjuk, hogy soha nem tapnyoltam, és most például tapnyolok. A tapnyolás 90%-ben emésztőrendszerből adódik. De az emésztőrendszer a szolár, az a második agyunk, tehát az is a felgyorsult világ által sokkal nagyobb feladatnak van kitéve, és nem beszélve arról, hogy ebben a magas rezgésen nincs akkora tápanyagra szükségünk, tehát ha azt mondanám, hogy körülbelül felét elég lenne ennünk, de megszokásból eszünk, mert rendszer szerint táplálkozunk, nem akkor eszünk, amikor éhesek vagyunk, hanem most reggel van, most reggeliznek, ebéd van, vacsora van. És ez is egy olyan dolog, amit a szervezetnek fel kell dolgozni. A sejteknek sokkal több vízre van szükségük. Ugye tudjuk, hogy a sejtek 90%-a víz. Tehát amikor nem iszunk vizet, mert nem érünk rá, akkor csak magunknak teszünk rosszat. Mert azok a sejtek, azok ugyanannak az energiának vannak kitéve, mint a fizikai testünk bármelyik része. És ezek mind olyan dolgok, amik együttesen bennünk egy félelmet és feszültséget hoznak létre tudatalattiban. Mert a tudatalatti az egy folytonos védekezés. Miért nem vagyok jó, most megint mi bajom van, most ez miért így van, és most ez miért úgy van, és közben semmi más nincs. Csak nem veszem tudomásul azt, hogy itt vannak a változások. A test szerkezet átalakul. Független attól, hogy tudatos vagy nem tudatos vagy. Ebben az energiában a szénalapú test szilícium alapúvá válik. A láncolatok teljesen más mintát hoznak. A DNS 2 szálúról 12 szálúra alakul át. Ezek a folyamatok azokban az emberekben is zajlanak,
akik nem tudatosak és nincsenek ennek az információnak a birtokában. Annyira sok és összetett a változás, hamarosan el fog készülnöm az új föld, új embere és annak csakrarendszere. Tehát az elkövetkező 10 évben a helyi csakrarendszer 13-as csakrarendszeré fog átalakulni, és azok az emberek, akik még a 7-eset se ismerik, akkor azoknak mekkora kihívás lesz a 13-as csakrarendszer. Tehát, és ez létezik. Tehát ez egy folyamat. Ezt most már az orvosok is elfogadják, mert a nevükre adott orvosok már megkérdezik, hogy miért nem tudok, hogy mi a probléma, hogy miért nincs protokoll rá. Mert ők nem tudják azt megmondani, hogy ma fáj a térdet, hónap alatt bokát fáj, és hónap után a vállat fáj, annak mi az összefüggése. Ő csak külön-külön tudja ezeket a dolgokat vizsgálni. És most már nagyon sokan foglalkoznak a lélekszintű állapottal, és a léleknek azt a megértését, ami láthatatlan, azt ő nekik marha nehéz befogadni, hisz az orvos egy külön klán, tehát ő nekik, ha ego nélkül nem tudna műteni, operálni, semmit nem tudna. Nincs is ebben semmi baj, csak ő nekik is muszáj a fejlődés. Tehát muszáj megérteni, hogy ez a test, ez átalakul. És ha megértik, akkor ők is sokkal, de sokkal jobban fognak tudni segíteni. Most azt mondom, pont az otthoni tanítványokkal erről beszélgettem, hogy most annak kell örülni, hogyha bajod van. Tehát akit nem érint meg az energia, és nincs rá semmilyen hatással, ott gáz van. Tehát akinek van egy kicsit fáj a feles, susog egy kicsit a füle, tapnyolok egy kicsit, könnyebb a székleten, többször vagyok WC-n, vagy megtanultam inni akaratom ellenére, vagy bőrviszketésem van, akkor boldog lehetsz, mert van benned folyamat. De azok az emberek, akiknek nincsenek meg ezek az érzései, ővelük nagyon nagy probléma van, mert ők nem veszik fel ezt a típusú rezgést. És ugye tudjátok, hogy mondtam, hogy ennek azért nagy ára van, hogy ezt az emelkedést elérjünk. Itt azért lesz egy nagy mértékű halálozás, de nem is a halálozásról szeretnék beszélni, hanem arról, hogy mindenkinek megvan a lehetősége, de ő maga dönti el, hogy él vele, vagy nem él vele. Ti is így gondoljátok? Nektek mennyire hangzik furcsán? Egyáltalán. Szuper, neked se? Nem. Minden nap ezt látjuk. Okay. Ez így is van. Tehát én azt gondolom, hogy ezért nagyon fontos az, hogy az ember tájékozott legyen. A társadalom nagy része, és még mindig 85%, talán 80, homokba dugja a fejét. Még mindig nem hajlandó arról beszélni, hogy mi történik. Tehát inkább elmegyek dolgozni, nekem nem mondják semmit, én nem akarok félni. Tehát és jönnek azok a dolgok, amik a védekezés. Ha valaki engem ismer, akkor úgy is tudja, hogy ha nem tudok segíteni, ártani, nem ártok. Szóval olyat nem mondok, amitől az ember megijed és fél. Mindig tudni kell, hogy adunk tanácsot. Tehát nem lehet fejest ugrani a pocsolyába, hogyha az a pocsolya nagyon sekély, akkor csak egy pár információt kell elmondani, amiből felébred az a kérdőjel ott az elmébe, hogy mit és hogyan változtassa. Minden ember, mind az a 9 milliárd ember, mind más. Ezért nincs kaptafa. Vannak olyan dolgok, amikről azt tudom mondani, hogy nem lehet elkerülni. De nem lehet szemet hújni felette, mert fontos szerepet játszanak az életünkben és a következő időszakban. És mégis nézzétek, 80% ember szemet húny, és majd akkor fog jajgatni, amikor már nem jajgathat. Mert hogy amikor arról beszéltünk, hogy a Föld most itt a bolygón 60% idegen lélek van, és 40% földi lélek, ezek az idegen lelkek, ezek azért vannak itt a bolygón, hogy azt az energiát, amit most a Föld
arra fordít, hogy az emelkedése meglegyen, ők tudják tartani, mert ha mi a félelmük alapján tartanánk, akkor lehet, hogy így hintáznánk egyfolytában. Tehát ők tartják, hogy ez a változás meglegyen. De ez az energia, amit úgy hívnak, hogy futónöv, ez 2025. december 31-én elhagyja a mi univerzumnak, a mi univerzumunk energiaterét, és tehát onnétól fogva az a mi dolgunk lesz. És ez az idő, ez nagyon kevés idő már. Ahhoz, hogy 87 óta nyüstöljük ezt az energiát, de valójában 2012 óta csak erről szól a fáma, hogy tudjuk az embereket behívni ebbe az információtömegbe, hogy tudjuk velük megértetni azt, hogy muszáj, hogy tudatosan táplálkozzál, muszáj, hogy tudatosan tiszteld a testedet a pihenés szempontjából, hogy a tudásodat használd, amit hoztál magaddal, mert egyszerűen nem akarnak tudomást venni róla. És ha beleszámolunk, akkor most másfél év van. És ez a másfél év ez nagyon keményen fog elmenni, mert hogy ahhoz, hogy a Föld megváltozzon, ezt itt hallottátok az elmúlt hónapokban, legfőképp a nőknek kell megváltozni. Tehát ha a nők nem változnak meg, a világ nem fog megváltozni. Tehát akkora hiányosság van a női mentális életünkben, hogy ha ők nem gondolkodnak másképpen, nem próbálják a családokat összetartani, nem próbálnak segítséget nyújtani bárkinek, aki a környezetükben van, akkor mi mozgathatunk bármit, akkor sem fog megvalósulni. Meg fog valósulni, csak sokkal hosszabb és sokkal fájdalmasabb lesz ez a folyamat. Úgyhogy nagyon fontos az, hogy megértsük azt, hogy tehát amiről most beszélek, ez nem spiritualitás, ez tudatosság. A spiritualitás az csak az a része, ahol megpróbálom megértetni azt, hogy a test, a lélek és a szellem az egy egység. A többi az mind tudatos. És ha az ember tudatosan átalakítja a hétköznapját, megpróbál tudatosan cselekedni, és megpróbálja a környezetét, tehát tudatosan irányítani, akkor ez olyan lesz, mint egy mátrix. Épül fölfele. De ehhez a nőkre van szükség. És ma a nők mindent megtesznek, hogy kívülről nők legyenek, most bocsánat, bárkinek van működmes műpillája, de belülről kell nőnek lenni. Tehát azokat az anya-nő feleség szerepeket újra fel kell vállalni, amitől a világ egységben van. Isten anya mindig azt mondja, hogy neked nagyon fontos, hogy te jól legyél, mert te vagy a nő. És a következő egység a család. Körülnéztek, ma nincsen család, vagy nagyon ritkán. Tehát mi táboroztatunk gyerekeket, és nem rászoruló gyerekek, vegyes. És tehát meg sem kérdezünk semmit, de tükör ott van előttünk. Tehát nincs közös ebéd, de nincsenek közös együttlétek sem. Vagy amikor egy gyermeke éjjel bepisíl, és hozzák, hogy miért pisíl be. Tehát az éjszakai vizetés nagyobb korban 6 és 11 év között apaölelés hiánya. Tehát amikor az apa altatja, ott az ágy szélén ül, nyomja a telefont és aludjál. Tehát, de az anyukánál egy ugyanez. És tehát olyan hiányosságok vannak, de olyan hiányosságok vannak. És addig, amíg ez a minta nem áll föl, addig nem lesz fejlődés. Hiába van körülöttünk futónöv, hiába van körülöttünk elég sok fiatal, aki nagyon tudatosan jött már ide a fizikai világra. Mostani anyáknak kellene megérteni azt, hogy újra kell gondolni ezt az egészet. Tehát egy nő a világban anya-nő és feleségként születik le. Tehát a Szent Háromság itt is megvan. És csak egy kicsit nézzünk körül. Ma a nők 90%-ban dolgozó nők, és 10%-ban anya-nő feleség.
ezért nincs család, ezért van vállás, 75% a vállás, nincsen monogám párkapcsolat. Tehát ez szörnyű kimondani, de ez a valóság. Nem főznek, mert nem érnek rá, mert dolgozó nők. Hogy mit teszik, az már tök mindegy, mert valahonnét veszünk kaját. És ezeket mind-mind át kell formálni ahhoz, hogy elinduljon az a mérhetetlen változás. És a 25 és 35 év közötti fiatalokat kellene megszólítani, hogy másképp gondolkodjanak, másképp lássák a világot, nagyon nehéz. Tehát próbáltunk már mindent. Tehát a gyereknevelés, a porszívó hang be van kapcsolva, azt halludjon a gyerek. Mikor megyek és mondják, hogy mindjárt bekapcsolják azt, nem tudom, nem mondják, hogy a porszívó hangot, mert válaszik a gyerek. De nem, mit? De nem öleli meg, mert az már nem fér bele, mert akkor velem van, akkor nincs külön. Tehát rengeteg olyan apró probléma van, ami nem csoda, hogy idáig eljutottunk a társadalomba. Természetesen nem csak magunkat kell okolni, hisz van rengeteg olyan külső környezeti hatás, mint a média, ami arra biztat bennünket, hogy csak vásároljunk, vagy a bankkártya, amikor megjelent. A bankkártyával azt érezzük, hogy mindig van pénzünk. Lehet költeni folyamatosan. Tehát vannak olyan manipulatív dolgok, amiket észre sem vettünk, és folyamatosan ott van, hogy egy kicsit valamerre elirányítson bennünket, vagy ott a média. Tehát amikor külpolitikában van valami, akkor belpolitikát nyomják a tévében, amikor a belpolitikában valami, akkor a külpolitikát nyomják. Soha nincs a valóság le. És akkor a középkorosztály és az idősebb az azt mondja, hát a tévé ezt mondta, mondom, hát a tévé már 1000 éve nem cenzúrázott, úgyhogy azt mond, amit akarja, hogy halljatok. És tehát mindenben így van. Az embereknek már nem lehet két összetett mondatot elmondani, mert a következő utcasarkon is el akarnak neki mondani valamit, és sietek, megyek, és nem akarom. Tehát nagyon kevés az a hely és lehetőség, amikor tudunk információt átadni. De mégiscsak oda kell kiukanom, hogy az anya az mindent át tud adni. Tehát az anya, ha anya, nő és feleség, akkor az minden információt át tud adni a család összes tagjának. Mert ő irányítja az egészet. De ha ő is hiányában van, akkor nem működik ez a történet. És ez a másfél év, ez riasztóan kevés ahhoz, hogyha egy kicsit belegondolunk abba, hogy 2,5 hónap múlva elkezdődik az amerikai elnökválasztás, és ahol együtt járunk katasztrofális változású, amikor is a fókusz megint oda fog menni, és nem saját magunkra, akkor azt vesszük észre, hogy jövő tavasz van, és mindjárt lesz évvége. Azoknak, akik magas energiával dolgoznak, vagy azok a fiatalok, akik magas energiával jöttek itt, őnekik a futónöv távozása energetikai változást fog hozni. Tehát aki tudja magáról, hogy magas tudatszint, vagy magas energiaszinten rendelkezik, akár tudati, akár fizikai energiaszinten, őnek is fel kell készülni arra, hogy december 31-re elmegy a futónöv, mert őnekik is energetikai változást fog hozni az életükben, a testükben, tehát teljes struktúrában. És annak is, aki nem fogta ezt a dolgot fel. Ha morbid akarok lenni, vagy tudnák morbid lenni, nem akarok. Hogy mi fog következni. Tehát én mindenkit bátorítok arra, hogy kérdezzen, ami benne megfogalmazódik, mert az előbb mondtam, hogy mind a 9 milliárdan teljesen mások vagyunk. Tehát nincs hülye kérdés, mert az a kérdés az közel áll hozzá energetikailag, mert benned megfogalmazódott. És lehet, hogy a másiknak is segít, mert egyáltalán át sem tudja gondolni. De az, hogy zajlik a testünkben egy olyan fizikai változás, amit nem tudunk kézzelfoghatóan megfogni, csak
maximum érezzük, hogy fáradékonyabbak vagyunk. Tehát ha jön egy 100, tehát amikor én születtem, meg itt nagyjából mindenki, 70-es évek előtt, ott 7,8 Hz volt a rezgés. Ugye ez a híres hang. És ma 100. És abban a 7,8-as testtel születtünk, és ma ki kell, hogy bírjuk a 100 Hz-et is. Tehát ha nincs megtámogatva, akkor ez a test beteg lesz. Akaratlanul. És én ezt a testet hogy támogatom? Hát legjobban úgy tudod magadon segíteni, hogy megérted azt, hogy a külső hatások nem hathatnak rád. Tehát amikor mondjuk túlterheled a testedet, akár evéssel, akár feszültséggel, akár munkával, ki az, aki azt mondja, hogy én most megálltam, én már nem csinálok semmit, vagy ma. Vagy tó. Az nagyon. Meg kellett tanulni. Igen, azt mondja, vagy igen, Kriszti, hogy meg kellett tanulni. De a nagy réteg, a társadalmi nagy rétege nem, mert benn van ebben a mókuskerékben. Holnap mennem kell dolgozni, még ezt csinálom, még azt csinálom. Vagy akkor a futterány van körülötte, mint amilyen ott bent, ugye. Tehát ha nem tud magával békében lenni, akkor ér egy rendetlen otthonba, vagy éppen tényleg nem főz, vagy mit tudom én, tehát valami biztos több mindent is elhagy, mert egyszerűen 24 óra csak 14 óra. Tehát mindenki érzi. És azt mondom, hogy akkor vagyunk jól, ha érezzük. Tehát akkor azt mondjuk, hogy elindultunk egy bizonyos szinten, a test ad nekem reakciókat, és ezekre a reakciókra oda tudok figyelni, és hogyha odafigyelek ezekre a dolgokra, közhely lenne, hogy azt mondom, hogy csak 5 percet foglalkozz magaddal este, mondjuk az zuhany alatt, vagy nem beszélve arról mondjuk, hogy egy kicsit jogáz, meditálj. Tehát az az elme, az ne csapja be magát, aki rohan egész nap, az úgyse fog este tudni meditálni. Mert nem tud, mert ahhoz kell egy megértés, hogy az a meditáció, az miből fakad. Tehát el lehet mondani, meg szépen hangzik, hogy jó, meditálok, vagy jogázok, én már biztos ezen az úton vagyok. Leszek, de azt fel kell ismerni, hogy mikor jó az a meditáció, és hogy ad-e neked lehetőséget az élet arra, hogy elmenjek mondjuk jogázni, de elég egy erdőbe sétálni, vagy tehát kinn a környezetben, tudjátok, a fák és tehát a Föld 40-szer nagyobb rezgése van, mint az embereknek, ők folyamatosan tudnak bennünket táplálni, mert nem mindenkinek adódik az, hogy mondjuk eljárjon jogázni, vagy eljárjon egy olyan közösségbe, ahol egy kicsit csendben tud maradni, akár zene által, vagy egy meditáció, vagy egy hangfürdő, vagy bármi, most már végtelenek a lehetőségek, de legelső az, hogy rendet rakok az életemben. És a környezetünkben ez az 5G, ami most már nagyon itt van, tehát mindenhol. Az is, de az, hogy mennyire befolyásol. Tehát igen, tehát teljesen elmondott dolog, tehát ezért készült. Igen, de külsőleg is akarnak is vele befolyásolni. Hát megy. Tehát a háttól megy a harmadik világháború az világban. Tehát nehogy azt hitt, hogy Magyarország fölött a sarkifény az úgy itt. Most hónap múlva sarkifény van. Azt a hátban csinálják. Vagy sok minden más csinálnak. Mit? Sok minden mást is csinálnak vele, igen. De ez megint csak akkor tud rád hatni, ha nem tudod. Ha tudatosan tudod, akkor földeléssel, vagy tehát a tudati energia tisztításával. Tehát én szoktam mondani, hogy amikor tusolsz, akkor nem csak a testedet mosod meg, hanem tudatosan kijelented, hogy az energiateredet is megmosod. Tehát ebben nagyba lehet védekezni, és mellette a tudati energia is. Tehát a HARP az olyan eszköz a kezükbe, amivel a félelmet tudják nagyrészt irányítani. Tehát én azt nagyon
a fiataloknál. Hogy védek? Mit? Hogy védekezik egy fiatal? Benne. De nem, De akkor... én most a fiataloknál arra szeretnék, hogy tehát ez a mesterséges intelligenciának ez a mérhetetlen nagy behódolás. Én elhiszem, hogy tök kényelmes. De amikor védtelen vagy a háttérhatalommal szemben, mert minden információ, és az a fiú, aki ezt szerkeszti, aki ugye közöttünk van a Robit, néhányan ismeritek, 90 után születettekről minden információ le van kottázva. Tehát őket bármikor azt mondja, hogy nem utazol már ehhez, és már el is vette a lehetőségedet. Tehát ezeket még csak így viccesen hallgatják, és meg az én saját lányom is, megmondom őszintén, mikor mondom neki, hogy ha most elmész figyelkészpénzt is, hát ha, jaj, jó, hagyjál mutat. Tehát akkor oké. Tehát én elmondtam. És az okos óra? Ugyanez. És most én azon akadtam fel, nekem most nincs a környezetemben nyugdíjas, de most állítólag a nyugdíjas, minden nyugdíjas kap valami gondos órát. Igen, de azzal is nem tudják a hangulatot mindent befolyásolni. Tehát az egy negatív dolog, de úgy van beállítva, hogy azért, hogy tudják a vészcsengőt nyomni. De minden a bankkártyától elkezdve. Most ha tudják a vásárlási morálodat, az akkor azt mondja, hogy jó, akkor ő ezt szereti, akkor innétől fogva azt nem. Tehát nem szeretnék ilyen illúzió romboló lenni, de 5 évvel ezelőtt járt nálunk a Robi, és akkor tartott egy előadást, amit tátott szájjal hallgatunk mindannyian. Arról szólt, hogy merre visszajövő. És a repülőautókról beszélt, vagy 6 éve, azt hiszem, repülőautókról beszélt, ezekről a mesterséges intelligencia által létrehozott kütyükről és mindenről, és tavaly szintén ott volt, és az elkövetkező 30 évről beszélt a mesterséges intelligenciával, és csak hallgattuk és döbbenet volt, aki ott volt, emlékeztek rá, és figyelj, tehát Japánban már olyan taxik működnek, amiben nem ül sofőr, és itt a szomszédokban, Szlovákiában vagy Szlovéniában gyártják a repülőautókat. Miről beszélünk? Ez csak egy rövid idő, és már minden. Attól függ, hogy milyen gyorsan hódolunk be. Tehát ha behódolunk és engedjük, akkor hónap utána, tehát a KH Banknak az ügyfél szolgálatos kis lánykája már mesterséges intelligencia. Nem is ez a baj, mert azok, akik úgy gondolkodnak, hogy ebben a rohanó világban ez milyen jó, azoknak ez biztos, hogy könnyebbséget ad, mert aki takarik helyette, meg vigyáz a gyerekre, meg ez meg az. De személytelen és érzelemmentes. Tehát azért nincs kódolva, mert nem tudták belekódolni, hála Isten, az érzelmeket még. De ez oda vezet, hogy nem leszel saját urad, hanem mindig valaki irányítani fog. És amikor erről beszélünk, akkor mindig vannak védekezések, mert persze tök jó, hogy van egy házi robot, aki kimos, megfőz, és akkor a nő dolgozhat, mert meg tudta venni a házi robotot, de ebből nem fog összeállni az, amit az előbb mondtam, a család és az egység. És ha nem lesz meg az egység újra, a kicsi kis egységek, akkor nem lesz nagy egység sem. Vagy sokkal később. Az viszont sokkal több áldozatot fog hozni. Meg nem ilyen világot szeretnék. Igen, de tudod, azt mondják, hogy egy fecske nem csinál nyarat. De minden egyes cseppel nő a tengerszintje. Tehát amikor azt mondja, hogy amikor beszélek erről, és azt mondja, hogy de figyelj, nem mondjad, mert hiába mondod, úgyse lesz itt változás. Tehát ez már egy olyan negatív hozzáállás. Meg pont én fogom megváltoztatni ezt a világot, nézd már meg, mennyien vagyunk, milyen hülyeség ez. Mert ez a hozzáállás az embereknek, mert bele vannak fáradva. Tehát egyszerűen túlélik az életüket. Tehát az a forgatókönyv, amivel lejöttek, az egy túlélésre alakult át. És nem úgy biztos, hogy az jó, hogy túlélem, mert inkább megélnek.
most. Fiatalok tudnának valamit csinálni, ami másképp gondolkozni. Tehát a fiatalok fogják a jövő generációját Csak nevelni. éppen Ők csak a mámuk élnek. Igen. Ők nem gondolkoznak, hogy ez most nagyon jó legyen. igen, tehát ők másképpen látják. Ti is így látjátok? Nem feltétlenül. Na jó, hát nem minden, pont ez, hogy mindenki másképp Tehát van gondolkozik. olyan fiatal, aki tudatosan gondolkodik. Van. Hol vannak, megyek oda. Azért az fura lenne azt mondani, hogy egy sincs. Hát igen, tehát nem is úgy, mert a Beatrice is tudatosan gondolkodik. De amikor azt mondom, hogy hozunk létre egy közösséget, hogy annyi mindenről tudnánk beszélgetni, akkor meg mégiscsak azt mondják, hogy nem akarnak. Tehát, hogy elvaddáznak ők maguk, aztán jól vannak. Tehát én tudom, nekem 34 éves a lányom. Tehát ha valaki, akkor én folyamatosan kapom a dívet, hogy majd én tudom, utána. Jó. És akkor persze, hogy amikor balhé van, akkor hogyan csináljuk? Na jó van, de mindig rosszul kezded, azt mondják. Másképp mond, és akkor majd. De hogyan másképp? Nem. De tényleg, tehát nagyon-nagyon fontos. De itt is látod a szülő. Tehát nem a semmiért dolgozunk a transzgenerációval. Tehát a transzgensz az anya általi örökölt mintákat. Tehát ha hiába, ha ezek nincsenek feloldva, és nincsenek megértések, akkor nem történik meg a változás. Mert azt hiszi, hogy ez a természetes. És az a nő, aki gyárba dolgozik 3 műszakban, most oké, hogy az új oktatási rendszerben mindenki diplomás, de régen, mondjuk az elmúlt 10 évre visszamenőleg, annak a gyereke is gyárba dolgozott 3 műszakban, mert ezt az energiát szívta magába. Magyar. Hát, hogy viszont ezt nem pont ez a generáció alakította ki. Az idősebb generáció. Hidd, van önöknek megfordulásunk között. Igen, de pont ez a probléma, hogy ugye nem voltatok itt, de volt egy pár hónappal ezelőtt egy olyan előadásunk, hogy ez hol kezdődött. Tehát a nők emancipációjával kezdődött. Ez a 29-ben megkapták a szavazati jogot, aztán a 33-as gazdasági világválsággal, meg az első világháborút követően ugye nagyon sok nő rá is kényszerült arra. Meg elkezdődött ez a mézes mancag. Tudsz házat építeni, ha dolgozol, tudsz autót venni. 20 évet vártam a Skodára, de megjött, meg tudtam venni 3%-as hitelre házat, és már házunk van. És ez maradt a gyerekbe is. Tehát minden, ami az anyában van, az benn van a gyerekében. Tehát ugye ott van a magyar közmondás, nézd meg az anyját és vedd el a lányát. Természetesen így van, csak nem jutunk el, tudod, odáig, hogy erről beszélgetnénk a fiatalokkal. Tehát, hogy ő neki nem kell követni azt a mintát, mert ő már tudatosan. Tehát, ha ez a tudatosság előbb elkezdődött volna, és maga az emberiség előbb ébredt, akkor sem tartunk itt. De így volt. Ez volt az időkor, és tehát így volt meghatározva. Mert csak egy 30 évvel ezelőtt már beszéltek volna a spirituális mesterek dolgokról, meg tisztában lettünk volna néhány dologban. De nézd meg, én 18 évet csinálom, most fordultam át a 18-ba. 10 éve dolgozunk a transzgenerációval, vagy talán 8. Előtte szó nem volt róla, pedig akkor is ott volt. Tehát akkor is ugyanez a közmondás élt. Tehát kezd ébredni a világ, csak olyan mérhetetlen mélyről jön fölfelé, hogy tehát semmi nem. Tehát 0-24-ben lehetne beszélni, kürtön keresztül, hogy mindenki hallja, mint amikor a riadóban, az valaki meghallaná, van, aki nem. Tehát nem tudjuk megfogni, tehát akartunk egyetemre menni. Tehát mindenhol, ahol a fiatalokkal tudunk beszélni, nem azt mondjuk, hogy ők a hibások, de hogy is. Tehát egész eddig arról beszéltem, hogy az anya nem tud kapcsolódni a gyerekével. De ő már tudja azt, hogy másképp kell csinálni. És ez az anyának a dolga. Azt mondani, hogy figyelj gyerekem, eddig szarul csináltuk, most ezt így kell csinálni.
de nem fogja, mert már nincs meg az a kontakt a szülő meg a gyerek között. És azok a folyamatok, amik meg fizikai testen belül zajlanak, tehát tudod, hogy hányannak, hú, de sipog a fülem, biztos érszükületlen van. Vagy, mit tudom én, ez a rossz a gyomrom, tegnap is szar volt a gyomrom, ma megint, vagy apró piros pöttyög vannak rajta, 2 nap múlva semmi nincs, mi lehet ez? Tehát folyamatosan ilyen telefonokat kaptam addig, amíg egyszer el nem lett magyarázva, hogy ezek mind az emelkedés tünetei. Tehát amikor majd meg fogjátok hallgatni az új testet, teljesen másképp. A rekeszizom átemelő rekeszizom lesz, a torokcsakra, az csak a 6. lesz, és a 13. Tehát egészen másképpen fog működni az államközpont, és az egészen más a testnek a működése. De ez akkor is meg fog történni, ha akarod, vagy nem akarod. Vagy tudod, vagy nem tudod. Az, hogy tudod-e használni, az már a te dolgod lesz. De nincs olyan ember, akinek nincsenek tünetei. Tehát van persze. Tehát sok olyan van, aki elnyomja a tudatával. De nagyon sok olyan van, aki ugye nem fog felébredni. Ő neki nincs most tünetje. De én mindig csak azt tudom mondani, mint az előbb is, hogy örülj neki, hogy fáj a lábad, a térded, vagy a vállad, vagy éppen. Tehát ilyen hullámzó érzelem. Tehát a lélekmagok is rakódnak össze, és ilyen hullámzó érzelemvilág is lehet például. Tehát az is nagyon jellemző. Mondom, meg ez a fantomfájdalom, most itt fáj, most ott fáj, egy nap ez fáj, másik nap az, harmadik nap. Igen, ezt én is érzem. Mert És azon csodálkozom, hogy elmúlt, és akkor most utána most azért, mert ami a koronacsakán keresztül érkezik energia, az nem tud, azt minden szer nem tudja befogadni. És amelyik szer nem tudja befogadni, ott fantomfájdalom. Tehát ezt szoktam az orvosoknak elmagyarázni, amit nem bírnak megérteni, mert hogy fájhat, ha nem. Tehát ez egy energetika, azért csak egy napig fáj. És már megkapta a gyógyszert. Fölment a vérnyomásod, onnétől írják a vérnyomás csökkentőt, aztán hoppá, hakja van nem. 30 éve szedem a vérnyomás csökkentőt. Hányszor mérték meg? Ó, csak iratom. Jó van. Hát az izének jó. Gyógyszerstárternek, ez biztos. Nekem az éjjel bokám fájt. De úgy, na most mit csináljuk, ezt már gyorsan megoldottuk, de például az fájt. Most az éjjel alig tudtam aludni. Tehát ilyen, ez a teli volt, most olyan energiával volt, hogy alig tudtam így elpihenni, mert kérdések? Mindenki tudta, miről beszélünk. És nekem volna egy kérdésem, nem tudom, hogy mennyire ezzel kapcsolatos. Mi a helyzet a vitaminokkal? Ugye mindig szokták mondani, hogy ilyen vitamin szedjél, olyan vitamin szedjél, ez erre jó, arra jó. Mennyire jók a vitaminok, vagy mennyire van köze ennek az emberi testhez? Oké, nagyon jó a kérdés. Egy kicsit előbbről kezdeném. Van egy problémád egy betegséggel, amire fölír az orvos gyógyszert, mert ugye ő csak gyógyszerrel tud jól érteni. Ez a gyógyszer az akadémikus orvoslás által összetett, létrehozott vegyület, akik jelen pillanatban még nem fogadják el azt, hogy testemelkedik. Tehát a gyógyszerek azok csontalapú kötőanyagot hordoznak, azaz állateredetű csont a kötőelem. Eleve ebben a bérrendszerben, ami ugye 5-szörösén rezeg, mint a normális esetben, tehát mind amikor ők ezt a gyógyszert kitalálták, ebben nincs felszívódása.
Tehát ezért van az, hogy az új termékek, a kvantumgyógyszerek, azok nyák a hátján bőrön keresztül kivognak. Az emésztőrendszerek mindenkinek problémája van. Tehát ha rossz az emésztőrendszered, mert szorulásod van, vagy könnyű székleted van, vagy puffat vagy bármi, akkor hol várjuk el tőle azt, hogy az a gyógyszer ott felszívódjon. Ez csak az egyik része, a másik az, hogy csontalapú, és a csontalapú az eleve egy nehéz felszívódású történet. Úgyhogy én azt gondolom, hogy nyomelemekre és ásványanyagokra van szükségük. A vitaminokra azért, mert tehát ez a gazdálkodás, ami most van, ugye ez a növény fújja fölfele, de vitaminban nem dúsítsa, de igazából a nyomelemekre és az ásványi anyagokra van szükség a patkóbélben, hogy a felszívódás megtörténjen, azaz, amit a patikában lehet kapni gyógyszer, vagy vitamint, az én számomra értéktelen. Tehát már csak az elég, hogy csontalapú a felszívódása. Tehát ez a bélrendszer, ez nem, tehát amikor a bélbolygók a leggyengébb láncszemeit, akkor hogyan is gondoljuk, hogy ezen keresztül. De ez nagyon jó példa arra, hogy a gyerekeknek 4-5 fajta antibiotikumot adnak, és nem gyógyul meg. Tehát azért, mert az a gyerek már egy 6. dimenzióig nyitva lévő, teljesen más sejtstruktúrával, 12 szálú DNS-sel, neki teljesen másra van szüksége. És még a 4-et is belenyomja, és utána meg érzékeny lesz, tehát nem lesz neki immunitása, és kezdődik a bűvös kör előre. Akkor az immunitásra kapunk, aztán megint, és szegény gyerek bekerül az óvodába, aztán csak az elszakadásra egy kicsit taknyol, aztán 7 éves korára már kiveszik a manduláját, mindent, mert produkálnak mindent. És egy gyökere az csak az elszakadás volt. De gyógynövényekben, vagy olajokban, vagy bármi, tehát ami nem szintetikus, abban szükség van napi szinten. Vannak. De szükség van bevinni? Én azt gondolom, hogy igen. Például olyan a D-vitamin. Hát azt nem. Az új művészet a D-vitamin, mert mindent akarnak. Hát a napocska. A D-vitamin mindent megold. Tehát az emésztőrendszerben, mivel hogy nem eszünk rostban és vitaminban gazdag anyagot, ezért nyomelemre és ásványi anyagra van szükség, ami a patkóbélben termelődne elég, hogyha nem lenne egy mérhetetlen nagy megfeleléskényszerű. Mert a megfeleléskényszer az a feszültség, ami kinek nincs, tehát ebben a társadalomban, az a patkóbélen gyengíti. És a patkóbélben van 18 féle aminosav, ami segíti azt, hogy az anyagcsere lezajlódjon normálisan. Úgyhogy igen, tehát lehet szedni, de olyant, ami nyelv alá, vagy nyelven szívódik, vagy köldökre. Ami nem szintetikus. Igen. Vagy jó kis izéktől termelni, biobarackot, meg. Tehát ez öngondoskodás erről szól. Tehát hogy megtermelem magamnak azt, ami a testemnek szükséges. Ugye azt mondja az Ayurvéda, hogy csak azt edd, ami a környezetedben megterem. Tehát egy magyar embernek nincs szüksége vonára, meg kivire sem, hanem szüksége van jó minőségű almára, kajszibarackra, őszibarackra, környére, minden a szilvára, a szilvár ugye az emésztőrendszer, de mi nem, tehát mi világpolgárok vagyunk, és mi eszünk mindent. Avokádótól elkezdve mindent. Tehát ezek régen nem a hülyeségből voltak kitalálva. Tehát ezek a hosszú-hosszú tapasztalatok során bebizonyították, hogy a zsír miért jó. Tehát régen a paraszt miért evett szalonnát hagymával. Tehát ezek ma már kinevetjük, amikor azt mondjuk, hogy reggelire szalonnát meg hagymát, hogy még hagyjuk már, ezért leszünk a kapkását, mert arra menő. Nem. Tehát aztán az ember nem kezd termelni, mert ha nem eszünk zsíradékot, akkor mitől fog neki állni termelni az ember.
Tehát annyi sok minden elénk van ám rakva például, meg rengeteg mindenről is beszéltünk, csak ezzel fejbe össze kell, amikor azt mondjuk, hogy öngondoskodó életet élünk, mint hogy mi termelünk tojást, tejet, tehát mi WC papírért megyünk a boltba. Meg még nincs gabonánk, de gabonát azt veszünk, de megpróbálunk mindent megtermelni saját magunknak, és azt teszünk, amit megtermelünk magunknak. Hogy munkával jár? Hát munkával jár, igen. De azt teszünk, ami a miénk. Akkor, amikor szezon van. Igény. Igen. Nekünk mondjuk már készül a propóniánk egy önfenntartó üvegház, ami majdnem kész van már, az télen nyáron, tehát mindig termel minden. De mi a kecskéket is tök élvezzük, tehát nekünk az abszolút nem teher. Pedig én is dolgozok otthon is, folyamatosan ezzelek és utón vagyok folyamatosan. De amikor oda megyünk és így megbeszéljük velük, hogy ma jó tejet adjanak, és jó tejet adjanak. És meglátjátok, akik ért, hogy milyen finom sajt van belőle. De azért, mert a szeretetünkben van. És amikor elvégeztem, hogy a tanyáknak tudjam venni ezt a micsodát, és akkor hoztam tételnek a táplálkozást. És akkor a szénáról beszéltünk, és akkor mondtam is biztosan, hogy nekünk kecskénk vannak, és általában gyógynövényt tesznek. És akkor így rám nézett. Ilyen gazdag a maga férjem. Mondtam nekik, hogy nincs férjem. Jó, azt mondja, akkor hogy vizsgáljuk meg? Mondom, hát húzzunk ki a közepőben, de csinálja. Azt mondja, jó, hogy is nem vizsgáztam. De egyszerűen, de tényleg ott azt láttam, az is ott volt sok fiatal, hogy azért úgy próbáltak a gazdálkodni. Van, akinek lóa volt, van, akinek kacsája volt. Tehát ott beszélgettünk, míg vártunk a vizsgára, mi még normálisan a vizsgáztunk. Most már is könnyebb. Tehát ezeket tisztában kell lenni, tehát ha nem foglalkozunk vele, és hagyjuk, hogy a világ zaja megérintsen bennünket, akkor mi is ugyanúgy fogunk élni, mint mindenki más. Mert az a komfortos. Bemegyek a boltba és megveszem. Szólok telefonon, hozzanak egy mentőt. Mert akkor már abban nincs problémám. Csak akkor, amikor baj van, akkor mit mondok? Akkor azt, hogy hú de kár, hogy nem csináltam, és hú de kár, hogy csak tudtam róla, és nem változtattam. És nem lehet mindent egyszerre megváltoztatni. Tehát amikor átgondolom azt, hogy mi a család gazdasági helyzete, tehát ugye egy nő az, aki irányítja a családot, ezt ugye egyetértünk mindannyian. Tehát egy nőnek kell tudni azt, hogy mikor mit kell feladni, mi van otthon, kinek hova kell menni, kinek milyen pénzre van szükség. Amikor átgondolom azt, hogy a család helyzete hogyan alakul, miből, hogy tudom reformálni, akkor a legeslegsürgősebbet és a legeslegégetőbbet próbálom megoldani. És tehát szépen. Tehát senki nem mondta azt, hogy ez 2 hónap alatt megoldható. 2 év az már csodálatos. De ha már rajt vagyok az úton, akkor van egy olyan inspiráció, ami azt mondatja, hogy igen, akkor szeretném. Akkor még ezt is megoldom, akkor sütök kenyeret. Tehát van olyan lány, a Szilvi, aki egyszer jött el hozzánk, megették a kenyeremet, és azóta süti azt a kenyeret. Mert ennyi. És más is, de a Szilvi tudom, hogy igen. És ez tényleg mennyi idő, tehát semmi perc. És az igazi jó kenyér, mert most volt egy riport, hogy a napraforgós lenkenyérben 32 féle összetevő van. Vajon mi? És akkor ez Az állományjavítója, meg az iszonyatoja. Biztos, hogy a májunknak nem jó. és nyilatkozott egyszer egy cég, hogy azért ilyen drága a kenyér, mert sokkal találékonyabb közös. És akkor kikérte ezt a Nem tudunk kovást csinálni, mert arra nincs idő, de ezt a gyors kovást, a 6 órásat csináljuk,
amikor is, tehát a glutélác kialakul, amikor élesztőből csinálunk kovászt, ugye 6 óra. Több napos? Nem, ez egy 6 órás kovács. Igen. De a glutélác kialakul, és a palval dagasztunk rá. De tehát kétféle kenyér van, az egyik az egy hagyományos fehér kenyér, amit lekvárgozunk be, hát a másik meg egy rétesliszt, és van benne hagyma, ami meg csak egy sima vajjal is finom. És milyen? A lisztet hol lehet beszerezni? Jó. Hát én jól vagyok, mert én szerdömölkimalomba veszem, és az egy nagyon jó. És a sárdömölki az jó, mert egyébként lehet a sárga kapni. Igen, az a két mert én is sütöm a kenyeret, ott én vadkovászosat szoktam. És bérházba lakom, de sütöm. Tehát onnan is van. Nincs. Már nincs. Meghalt a tulaj. Ja, hát a Bea is süti. Persze. Most ezt Cindy ült velem szemben, tudom, hogy ő ellátja a család. Lassan árulni fogja. Ja. És tényleg most már kezdenek ilyen kicsi kis manufaktúrák. Nálunk például az egyik faluban van egy lány, aki 2 nap süt kenyeret, de ilyen 40-50 darabot, kovászos kenyeret. Tehát így szép. Nekünk például ez a tejkonyha, ez akkor a sláger volt, meg még mindig sláger, mert tényleg nincs. Most fogjuk majd a növényieket kezdeni, de a kecske is ugye laktózmentes, úgyhogy erre is van jó nagy kereslet, de fogunk csinálni növényi sajtot, tejet, már minden gépet megvettünk. Csak legyen meg a helye. Kicsit messze. Mit? Kicsit messze. Messze vagy? Igen, mindenkinek messze. De ma rekordot tudottam volna, ha nincs dugó. Jó, de hát arról beszélünk, hogy Mennikőnek is itt készül a farmja. Tehát ezek mind megvalósítható. Tehát ez egy ügyes kéz, és tehát ha most Kína gazdasági embargót vezet be október végétől, akkor szerintem kapkodható. Én most azt érzem, hogy igen, ez nincs felkészülve a nép. De még nem is Magyarország, hanem Európa. Tehát azért nézzük meg a németeket, vagy a harcias franciákat. Tehát azok mit fognak csinálni? Nem mit fognak ott vezetni? Hát nekem az a sejtésem, hogy élelmiszerembargó lesz Kína felé. Tehát ha Trump nyer, ez most már biztos, ugye nagy támogatása, akkor egyértelmű az a mi emberünk, akkor Kína lesz a világhatalom, Oroszország a kis Judásos-ságában nem fér el. De nagyon erre mutatnak a jelek is. Tehát kinyomott maga mellől mindenkit. Tehát olyan szintű online kereskedést folytat most mindenbe, hogy tehát piacot vesztenek a hazaiak. Mindenki. Csak nem gondolnak arra, hogy mi lesz, ha. Amúgy embargó van Európa, mert ugye már litiumot, meg tehát azokat, ami az autóiparhoz kell, ami Európára sül, azt már egy éve nem küld. Na, egy szóval kis számra vége. Tehát mindenkinek helyre kell tenni magából. Tehát én tudom azt, hogy mi, akik már évek óta csináljuk, nekünk sem könnyű. Mert tehát rohanok az idővel, és akkor most még mennek a befőzések, ami ugye kertbe megterem. Tehát az, és régen 3 órakor fölkeltem, kinyitottam a szemem, és csináltam. És most nekem is van idő. Tehát egyszerűen most Enikőnek akartam elrakni uborkát, és mondtam, nem fér bele. Tehát egyszerűen nem fér bele. Tehát magamnak sem, tehát nem csak Enikőnek, magamnak sem. De majd szakítok rá időt, csak tehát ez van, rengeteg
jó a termés, ugye a tavaszi eső miatt rengeteg a termés, legalábbis nekünk ott jó, gyümölcs is rengeteg lesz, tehát akkor azt nem hagyjuk veszni. Azt fel kell dolgozni, de az is idő. És hányan nem dolgozzák fel? Azt mondta az én kislányom, akkor nem eszünk olyat, anya. Hát, mondom, mit tegyek el nektek? Semmi, mi nem eszünk olyat. Mondom, de ez a mérhetetlen, ez a munka, ez annyira átszövi az életünket azáltal, hogy pénzt termel, és azt hiszük, hogy a pénz az megold mindent, hogy egyszerűen ez a legfontosabb, hogy ha nem szeretem, akkor is csinálom, mert ebből van a pénz. Most volt nálam csütörtök este egy asszony, 55 éves. Olyan autóval jöttek, hogy hát inkább hajó volt, mint autó. És azt kellett mondanom neki, hogy 2 hete. Tehát nem számított a pénz. Májrák, gyors befolyású, 2 hét. És még ideig sincs arra, hogy bárhol menjen. És a pénzes, tehát nem fog tudni vele senki sem úgy kell. És akkor el lehet gondolkodni, a férje biztos, hogy el fog gondolkodni. Érdemes volt. Az akadémikus orvos más kemózni akarta. Szenvedett volna. Nem, lemondottak, nem. Tehát csak azért mondom, hogy az értékrendjeinkkel van mérhetetlen nagy probléma. Tehát olyan dolgokat helyezünk előtérbe, amiről azt hiszük, hogy az a mi biztonságunkat adja. Tehát mondjuk a pénz, meg a munka. Tehát nincs munkám, most mi lesz velem? Ilyen fogok halni. Nagyon sok bántalmazott nő azért nem költözik el, mert nem tudok fenntartani. Tehát annyira csúnya most ez a világ, hogy nem is tudom, hogy érdemes-e tovább harcolni, vagy szétszabdosni, de tényleg, tehát nagyon-nagyon ez ha pénz van, akkor minden. És nincs. Egészség, de milyen egészségügyünk van? Volt egy hónapom tavaly, vagy a június első hete, 10 diagnózis volt, 10 volt éves. Jó, nem vagyunk egy erős ország, vagy egy erős megye, Vas megyében, a Markusoszki kórház arról híres, hogy rossz a diagnózis, de azért 10-ből 10 az katasztrófa. És azok az emberek már félnek. Mert az orvos azt mondta, hogy rákos vagyok. Azt így kimondják. Szóval tessék otthon elgondolkodni, hogy hogyan is lehet a családnak az értékrendjét átalakítani. Mert hogy mindig nem múlik. Ez 100%. És nem lehet fenekestől, mert amikor át akarok bármit formálni, akkor mindig van egy ellenállás. Tehát pont azért egy női logika kell hozzá, mert a nőnek mindene megvan, minden képessége megvan, hogy okosan, női fizikával, vagy technikával, nem mondjuk fizikával, az negatív, technikával szépen át lehet varázsolni. De amikor a gyereket leültetjük az asztalhoz, és ebédelünk, és megette a tányéros, fölugrik, és mondtam neki, hogy hát amíg a többiek nem eszik meg, addig maradjon. És akkor mondta, hogy ne? Hát mondom, miért otthon? Mi otthon nem, apa nem ér rá, anya sosicsot, vagy apa sosicsot, vagy anya nem ér rá, én a tévé előtt teszem. Egy 9 éves kisfiam. Akkor mit akarunk?
És régen azért úgy volt, hogy délben húsleves. Tehát akkor délben mindenkinek meg kellett ülni az asztalra. Hát az a vasárnap dél volt. Vasárnap dél. Fürdeni is csak vasárnap fürödtünk. Hát de... Körömvágás minden akkor. De a régi hagyományok szerint, ha az asztalon volt terítő, akkor abban a családban, abban a házban dolgos asszony volt. Karácsonykor az almát annyi belevágta az anya, hányan ülnek az asztalnál. Tehát megvoltak azok a hagyományok, amiknek ma már nyoma sincs. És abban mutatta azt, hogy ez a család összetartozik. Tehát ma ilyenről szó sincsen. Mert ha még véletlenül meg is főz vasárnap, akkor mondom, nincs az, aki leütes. Tehát nem tudnak egyet lenni. Mert ezért nincs az azért. Igen. És ez lesz szent volt, hogy délben harangszólt vele kellett, bárhol voltunk, voltunk azon. Ott ültünk le a fűbe is mi. Ahol voltunk. És ezek nem fognak elindulni, mert ettől vagyunk magyarok. Tehát a magyar mentalitás az egy szív szerinti koherencia. Tehát azért vagyunk, azt mondjuk, hogy a világ kiválasztott népe, mert mi magyarok a szív koherenciánkat kéne, hogy használjuk kéne. Csak ahhoz még sokat kéne rájönni. De elindult valami. Úgyhogy van min elgondolkodni, van miről beszélni, mindenkinek más és más, tehát nincs egyforma élethelyzet senkinek sem, de azok a fő dolgok, azok mindenkinél jelen vannak. És nem mondom, hogy egyszerre, mert úgyse fogja, mert akkor belerokkan a nő. De el kell kezdeni ezt az átalakítást, mert ha nem történik meg, akkor tehát nekünk sem lesz jó, és a jövő generációjának sem. Én addig várom, hogy unokám legyen. Aztán az már kérdés lesz, hogy a lányommal a meccset hogy vívom meg. Mert hogy ő sem másabb, mint a többi gyerek. Tehát amikor azt mondom, hogy az egy anya, az egy gyereknek egy személyiséget. De a külvilág ad egy egyéniséget. Az én lányom 10-20 éve Pesten él. Sokszor megkérdezem, hogy ezt tényleg vártam ezt a gyereket. És ez nem szégyen, mert ez az már az egyéniség. Igen. Tehát a személyiség, a mag, az ott van fel. Csak fölé rakódott ez a külvilág általi mérhetetlen sok energia. Nem egyszer mondják, hogy például az anyukák, hogy nem vigyázhat rá, mert már nem jó neveli, nem úgy, ahogy ő. Meg nem az internetről kiolvasta, és akkor nem is lehet megölelni, nem lehet vele játszani, majd fejlődik is majd magától. És nézek így rám, úristen, miket beszélsz? De ezt olvastam az interneten, megbeszéltük a csoportban. Igen, csak hát az anya szívenergiájára, tehát itt kéne, hogy altassuk a mentőt. Nem álmaizéken, a porszívóval. Ne ülj, le akartam játszani. Nem, vagy ő játszik magának, vagy kitalál. De tudod, mi a Nézek itt. Tehát ott a csoportunkban is van egy-két családos anyuka. Az egyik az ablakba áll a gyerek, a másik után futni kell, mert a klotyóba turkál, mert akkora. És mondtam neki, amikor mi gyerekek voltunk, volt egy járóka. Az a járóka az megtanította a gyereknek a korlátait. Az felnőtt korában is tudta, hogy vannak korlátok. Ma mindent szabad. Tényleg az ablakon. És nincsenek korlátok. De már nem lehet őket visszatenni, mert már ültenek. De ez is egy modern nevelés. Mert a gyereknek szabadon kell, külön szobába kell, mikor 3 éves korig az első sérülés a gyereknél, ha kivesszük az anya energiájából. Tehát ha nincs benne az aurájában, akkor ő már egy elszakadási érzelmet él meg. Tehát nem külön szobába kell aludni, hanem külön ágyba, abba a szobába, hogy a gyerek érezze, hogy az anyja vele van. És ezek már mind ilyen végig csősz, tehát akkor mire van az anya? Tehát rengeteg torszvilág, vagy torsz dolog van itt a világban, nincs kinek elmondani. De nem is hallgatnak meg. Egyébként beszélgetés, hogy elszorulkodó, de én azt tudom, az úgy jól van. Tehát nem fogadja el, már öreg vagyok, már neki. Az most anyuka is öreg, mert az soha nem egy idős. De nem. Tudom, Jobban tudják.
Én vettem egy csomót, ki vannak rakva ezek a zöldségek, meg ezek. Mutelecki, én mondom, hát majd remélem az unokámat ide elmondod. De nem gondolod, hogy hazaviszem. Nem mondom, nem kell hazavinned, ez itt lesz játék. És megkérdezem, ez érdekesség, mert az egyik vendégemnek a gyerekek követ eszik. Képzeld már. Követ vagy kavicsot? Igen. Kavicsot vagy követ? Bárban gyorsan megeszik, nem tudják. Most megeszik. Földeli magát, Kriszti. Nem tudnak mit csinálni, mert ugye észrevetlen felveszik. Nagyon gyors. És nem Hát de földeli magát. Apuka, tehát semmi probléma. Hát valami tudatalattékban meg kéne nézni, hogy nem bármi lehet, de valami lélekemlék biztos. Lehet, hogy olyan vékony volt, hogy ne szálljon el így súlyos. Na látod, én rögtön fel ne kapja a szél. Látszik, hogy mindenet tudod. Látod, mert a tanulékony vagyok. Megtaláltam, vékony a gyerek. Ennyi a megoldás. De lehet, hogy azt ereszi a követ, mert azt hallgatja mindig, hogy ő vékony és sovány. És ha így rááll a mérlegre, van súlya. Hát sose lehet tudni, hogy egy gyerek fejében mi születik, meg tudjuk. Tehát olyan dolgok megszületnek, miért ne születhetne az meg, hogy akkor súlyosabb vagyok? Nagyobb, most mondta Kriszti, már nagyobb gyerek. Már nem kicsike, gyerek. De vékony. Azt láttam, hogy fogalmazódott meg bennetek valami. Először szeretnék szólni, hogy igen, a fiatalok jobban tudják már, hogy hogyan kell nevelni gyereket. De én mindig azt mondom gyerekeimnek, van már felnőtt fiam, hogy rendben van, de amit én elmondok, azt hallgass meg, és majd döntsél. Hát igen, ez a legjobb, ha egyáltalán. Tudod, én tudod, hányszor mondom ezt a Petrának. És mindig lehúrok, aztán végén mindig úgy van. Igen, ezt én is de akkor is értelemben. Te voltál valami kérdés? Igen, még az előbbi témához kapcsolódóan, hogy ebben a pénz, boldogság, egészség háromszögben hol van a közepe? Hogy erre van-e válasz? Tehát ugye az a... Igen, talán az egyensúly, mert ami volt sztori, hogy hajónak minősített autóval érkeztek meg, viszont 2 hete volt, azt nekem kicsit úgy jött le, hogy az a betegség, amiatt is alakulhatott ki, mert a fókusz vagy az energia az az anyagiakra ment. És hogy hol van az a középút, vagy az egyensúly abban. Tehát nem parácsolunk. Tehát ma a fogyasztói társadalom túlfogyasztó. Tehát mindenből legyen 1-2-3 sok, és nekem jobb legyen, mint a szomszédnak. Tehát hogyha ezt, tehát én, mindenkinek van sárga csekk, és mindenkinek vannak vágyai. Tehát ezért lehetnek célok. Ez normális. Tehát nem a pénznek vagyunk az ellen, tehát nem vagyunk a pénz ellenségei, hanem igen, tehát a pénznek ne legyünk a rabszolgák. Meg nem gyalogolunk át másokon azért, hogy nekünk több legyen. Tehát ezek a dolgok is. Például, tehát azért tudok róla beszélni, mert nincs jelen energetikailag az egész történet. Tehát ők annyit mondtak, hogy ők 5 évvel válhattak volna. Tehát a máj az egy keserűség. A máj cirózis az általában epéből kezdődik. Tehát ez a nő egy boldogtalan volt a pénz mellett, hogyha így akarjuk elemezni ezt az egész dolgot. Én azt gondolom, hogy lélektanilag a határt úgy húznám meg, hogyha az én életem nyugalmas és biztonságos, akkor nincs több pénzre szükségem. De
de aki mondjuk 6-8 milliót keres havonta, és ezért sosincs otthon, és feláldozza a családját, az emberi kapcsolatait, így tudnám neked behatárolni. De hogyha annyit keresel, hogy te biztonságban jó légy, és mondjuk te szeretnél volna elutazni, és elmész, az nem probléma. Csak tehát nem áldozol fel érte mindent, hanem azt mondod, hogy igen, tehát fontos, hogy a párommal együtt töltsek időt, legyen én időm, a testemet tudjam pihentetni, a szellemi tudatom tudjam pihenni, és tehát ez legyen az ára annak, hogy annyi legyen, amennyire szükségem van. De ma nem ezt csinálják. Tehát ma napokat nem alszanak, mert van egy projekt, és túl dolgozzuk magunkat. És vagy a másikat nem tisztelem, mert itt arról volt szó, és ezért a másik szenved, hiányt szenved, mert nekünk pénzre van szükségünk. És tehát én azt szoktam mondani, tehát nagyon sokszor hallom azt, hogy csak annyi legyen, hogy mindenre jusson. Igen, de mi az a minden? Tehát a toronyóra ráncostól annak már ára van. Meg most persze vannak olyan szakmák, ahol simán belefér a Lamborghini, de a Lamborghini az egy már eleve nem az a társadalom átlagvételének készül, hanem annak, aki mondjuk örökölt, vagy éppen egy másik kötekhöz tartozik. Tehát tudjam a határaimat. Én a gyerekemnek is azt szoktam mondani, hogy minden oké, csak legyen pihenés, legyen az otthonban rend, ne neked az a dolgod, hogy főző, mosát, takarítsál, meg még dolgozzál, és utána, hogy hova mentek, meg mennyit tudtok összerakni, meg az nekem nem, tehát az nem érdekel. Viszont 34 éves, és már nagyon szeretnék a nagymama lehetni, mert már ott van az idő, tehát ez már egy áldozat, hogy tudjak utazni, még nincs unoka. Én tudod, mindig azt mondom, hogy nagyon sok minden a szülői neveltetéstől múlik. Mert ha megnézek egy gyereket, mondjuk probléma van bármilyen szinten, de visszavezetem általában a társadalom okozza a problémát. De az a szülő, aki figyelmet fordított a gyermekére, volt vele kommunikációja, volt családképe, ott nincs alkoholizmus, ott nincs drog, ott nincsenek túlkapások. Tehát mindig a szülő, és mindig az anya az, aki megmutatja a világnak, hogy ő mit tudott letenni. Természetesen, ahogy a petrolányomat mondtam, tehát a külvilág, tehát ő is egy jó tanuló volt, tehát a társadalom el tud vinni egy bizonyos szinten a jólét létráján, hogy most akkor most amaz, de ez a személyiségnek az a mintázata, amit a társadalom adott neki. Amikor őszinte magához, akkor rájön arra, hogy igen, már a férjhez kell mennem, már anyának kell mennem, és. Tehát minden szál az anyához vezet vissza. Minden. Ez szomorú, mert az én gyerekem is mindig azt mondja, hogy mindenért te vagy a hibás. Hát rendben van, de ők meg tudják törni ezt a dolgot, mivel tudják, hogy te vagy a hibás, így aztán ők dolgozhatnak magukon. Ez a lényeg, tehát ezt mondom Kristófnak. Hiába mondja, hogy te vagy a hibás, tehát a tudatosság, amiről most beszélünk, ez lehetőséget ad arra, hogy felülírja ezeket a programokat. Ez egy nagyon jó másikra látja. De még jól férjhez mehetsz. Tegnap Fürderin voltam, egész délután én voltam már megint a koromról. Hogy férhez menjek. Gyere! És nem jött szembe a szerelem? Jó, elkerülnek. Ezért foglalkozunk. Mi? Azt mondják, hogy aki a szerelemben nem sikerül, az szerencsés, akkor szóltam munkába. Még gondolat? Hát igen, csőd van ebből a sarkon. Elmérkedünk az elhangzott. Hát van mit. Nem egy
tehát nem lehet zelékszel. Tehát holnap kezdeném, biztos, hogy megint más lenne, mert minden oldalról, tehát minden oldalról meg kell támogatni ezt a világot most. Tehát nem csak erről, tehát minden oldalról, hogy valahogy kimásszunk ebből az élethelyzetből. Csak addig, amíg nehéz a nőkhöz szólni, nehéz a fiatalokhoz. Mi már próbáltunk védőnőt. Tényleg mindent próbáltunk, hogy a fiatalokkal tudjunk beszélni. De a védőnőket se hallgatják meg. Hát jobb eset, ha beengedi. A kötelező ilyen családi. Iskolában dolgozom, és nekem a tanítványaim az ilyen jellegű beszélgetésekről a legjobbak. De jó. Nem mehetünk oda beszélgetni? Nagyon szívesen. És te tényleg érdekli őket ez a vicc? Nem mondják, hogy az egész osztály, de minden osztályból megvan az a mag, akit igenis el lehet érni, nyitottak rá, és talán pont azért hiszták ezeket a dolgokat, szívják magukra, mert otthon nem kapják meg ezt a beszélgetést, és értették őket. Szent Páli. Tehát nagyon sok olyan fiatal indul az életnek, hogy soha nem beszélgetett el az anyukája. Tehát csak most nyáron, volt olyan 12 éves lányunk, aki úgy menstruált nálunk, hogy nem beszélt még az anyukájával erről. Tehát ezért ez egy mérhetetlen minősítés. Hát, de az is, hogy annyi bizalma nincs, hogy megkérdezze. Ő is. Tehát ezen kell elgondolkozni. Ha már egy szülőnek nem jut eszébe, mert biztos majd később lesz. Vagy... Szerintem nincs kapcsolat köztük. De van olyan szülőnk is, aki beadja a gyereket a táborba, és akkor csiklan az óra, és akkor utólag tudtuk meg, hogy csak meghallgatta a táborban, miről van szó. Ja. A az órán lehallgatta az óra. Mert döbbenet. És a tanároknak nagyon nehéz dolga van, mert tehát a szülőknek mindig igaza van. Tehát legalábbis azt hiszik. Most ugye a Facebookon te nem szólnak a kisgyereket, aki az a karateedző felrakott, azban nagyon napi nem hallottál? Már vége. Már vége? Nem. Igen, hát muszáj volt elmenni, mert az egész ország nagyon felálló. Nem, de azt írta valamelyik nagyokos, hogy csak egy rossz pillanata volt, az bárkinek. Csak nem tudom, hogy az ő gyerekét rúgja fel, mit szól. De ez egy minisztériumi szinten egy rossz pillanata volt. Bármelyik az ország? Én sem tudom, mert én nem. Igen, ennyire nem. De nem mer hazajönni. Jó összetek. Hát mindig csinálnak valami programot, hogy az embernek, hogy eltereljék a fókuszt erről vagy arról. Amúgy én szerintem én ezen nagyon sokat gondolkozok, hogyha a fiatalok tisztában lennének azzal is, hogy a gyerekvállalás, meg a gyereknevelés, hogy mekkora jelentősége van, és tényleg eljutnának olyan beszélgetésre vagy előadásra, szerintem azért sokan elgondolkoznának. Hát ugye azt mondok az Andival, hogy az egyetemen meg lehetne próbálni, meg az a korosztálynál, de akár középiskolában is. Csak tehát nem tudom, hogy tehát, ha úgy lehetne meghirdetni, hogy akit érdekel, de hogy most bemegyek leadni egy órát, tehát ott sokkal több lenne az ellenállás, mint a pozitív. Nem, hát ezt úgy lehetne felépíteni, hogy tényleg olyan fiatalokkal, akik már kapcsolódnak, és van érdeklődés, és ők próbálnának úgy megközelíteni, csak ugye ők meg azt mondják, hogy ez ciki előhozni egy ilyen témát. Holott lehet, hogy a másik meg pont azért nem beszél, mert neki is ciki megkérdezni, úgyhogy nem lehet tudni amúgy, hogy mi. De én is tehát ezen annyira sokat gondolkozok, és én a családomat is figyelem, hogy mi hogy alakult az életbe, meg most van egy nagyon jó sorozat, ami én soha nem tévézek, de ebbe belecseppentem, és családállításról van bele. A sorozat. Igen. Ez a, igen.
A másik én. De ez a filmben, és 2 évadban, én még csak az elsőt láttam, de nagyon elgondolkodtató. És én azt gondolom, hogy mi magunk is, ha a saját környezetünkben figyeljük az életnek az alakulását, meg tehát az nagyon tanulságos, és én azt mondom, hogy viszonylag úgy csináltam az életben a fiaimmal, ahogy szerettem volna, de azért, ha visszanézem, van azért olyan dolog, amit másképp tettem volna. Akkori tudásomhoz képest próbáltam jól tenni, de például nekünk tehát nekem anyukám, és például a bátyámnak a feleségének az anyukája, mind a 2 anyuka háztartásbeli volt, és ez régen nem volt divat. Ezáltal a sógornőm is úgy maradt, hogy otthon maradt. A gyerekekkel pedig pszichológusnak végzett, meg sok mindenben helytált volna, de a testvérem azt szerette volna, hogy a gyerekekkel maradjon. És voltak, akik mindenki bántotta, hogy Amerikában élnek, és kint luxus, hogy egy ember dolgozik, hogy a sógornőm miért nem dolgozik, jó szakmája van, mindegy. Tehát hát micsoda luxus, hogy a tesóm viszi a hátán a családot, mindent. De az élet annyira megmutatta. Tehát olyan család, és gyerekek annyira stabilak, és ez annyira jó látni. Hát de most, mikor kim voltunk Balin, tehát ott is azt néztük, tehát engem ez érdekel, hogy ott is a családok egységbe értek. Tehát az apátú, a pici unokáig mindenki egy helyen lakott. De a szeretet, meg az anya, meg a gyerek közötti kapcsolat a legfontosabb. Tehát ott például 3 hónapig nem rakja le az 6 hónapig. Vagy 6 Tehát csak fürdéskor az anyai nagymamát veszi. De tehát hol vagyunk? Tehát nincs meg a gyerek meg a szülő között a kötődés, de ezért nincs meg. Mert már meghozza a kórházhoz, a másik szobába teszi. De oda teszi a baby csöszt, majd ha egy szuszog, akkor jó van. Én azért látok jó példát. Itt Miskolcon például a Földesben az én gyerekem odaját, és ott volt időről időre 3-4 havonta, mindig megszavaztatták, hogy milyen előadót hívják. Igen. És délelőtt a gyerekekkel, Zahár, a másik itt, mikor ki, és akkor délután meg a szülők. Nagyon jó. Csak ez olyan, mint a fehér. Igen, de mondjuk a Földeshez hozzátenném, mert az én fiam is földesista volt, hogy annyira belérjük nevelték, hogy mi vagyunk a kiváltság, és mi vagyunk a legjobbak a világon, és minden. Hogy a másodikra krónbeteg lett a gyerekem, mert a megfelelési kényszeréből, hogy ő neki tanulni kell ahhoz, hogy 5-ös legyen, mint a másiknak nem, és nagyon-nagyon sok probléma. Nagyon jó osztály volt, nagyon jól végeztek mindenki, de azóta annyira megváltozott a személyisége, tehát pont a Földessel én. Nem tudom, az én gyerekemet sokat szivatták a Földesben. Én mindenfélében az igazgatónál voltam, mert ugye soha nem volt 4,1 fölött. Na mindegy. Tehát pont ott annyira érdekes dolgokat neveltek beléjük, ami konkrét betegséget hozott ki a gyereknél. Hát, nem biztos, hogy az kellett. Na mindegy. De onnan mindegy, tehát ha valamiben jó, ha egy valamiben jó, akkor tolják. Teljesen mindegy miben. De amúgy 4,6 volt az érettségi átlag az osztálynak. 4,6. Az enyémeknek is. És a 30 akárhány gyerekből, hát szerintem már vagy 6 éve végeztek, de mai napig együtt szilvesztereznek, együtt buliznak, szinte az egész osztály. Igen, és tehát nagyon összetartanak, de kemény volt. Hát értem, és sose láttam, hogy beleszakadt volna a gyerekem a tapadásba. Hát azért mondom, nem egyformák. Mondjuk nem is izgatta. Mondta, hogy megint Tehát ami szörnyű, az nekem most volt a 40 éves érettségi találkozom, és 32-ből 25-en voltunk. És a 27 ember közül egyen nem tudtam megszólni. Ott ültem az asztal sarkán, és figyeltem, hogy miről csacsognak, a semmiről. És mikor így mondtam egy mondatot, akkor így nem volt reakcióra semmi, és akkor így mondtam, hogy jó, nem, és akkor elnéztem, hogy az én fiam ez, az enyém az. Előtte ült a Gabika, az megívott 2 fél liter vörös
Hát így elnézegettem, és akkor tehát nekem ez volt a benne, hogy ennyi embert nem érdekel. És mikor valamit a nőkről mondtam, és akkor így mondták, jó van, na hagyjuk. És akkor ez volt az utolsó. Az osztályfőnököm meg azt mondta, hogy tök jól összeraktad az imidzsedet. Mondtam neki, hogy 84 éves volt. Hát ez most egyébként én is azt vettem észre, hogy a mi korosztályunkat sokkal nehezebb megszólítani ezeket, vagy bármit mondunk, nem érdekli őket, és szerintem a fiatalokat sokkal könnyebb, és szerintem így ébrednek, és előbb-utóbb megtalálják egymást, mert nekem Balázs mondja most így szinte napról napra, hogy mindig szóba kerülnek ezek a témák. Persze van, aki nem nyitott, akkor abba hagyja, de mindig így megy, hogy anya, most készítve ezzel beszéltem, és ezt is érdekli, meg olyan jól elbeszélgetünk, és egyre több ilyen van. És neki sokkal nagyobb, úgymond siker, de ez nem siker, hogy sokkal több embert meg tud szólítani, mint én. Én elkezdtem, és akkor nem érdekli őket, tehát ha így segítek is. Mert ez a mindennapi kerékben, tehát egyszerűen nem tudja befogadni. Elmegy egy hét szabi alatt, míg a 6. napon nincs kikapcsolva az agyja, 7-et megkívülformál. De nem csak azt tudod, hány olyan van, hogy jaj, most még keresek egy kis pénzt, aztán már foglalkozok ezzel is. Érted? Tehát most még nem. De inkább nem az lett, hogy ki vannak égve. Ez a korosztály ki van égve. Igen, ki van égve, és nem tudja, hogy hol a kiút ebből. Nálunk pláne mi. Az újaknak elmondjuk. Különösen kezdünk. Van az mindenhol. Tehát súlyos probléma ez, tehát elbolykodjuk, de szerintem jelen pillanatban persze minden súlyos, az egészségügy és a pénzügy és a gazdaság és minden, de semmi nem fog megoldódni, hogyha nem állnak ezek a dolgok helyre. Például nagyon kevés van, aki ezt így már fel tudja mérni, vagy változtatni szeretné. Tehát én szerintem lesznek támogatók, tehát azért vagyunk egymásnak, hogy tehát ahogy a Bea is nyomja, ahol lehet, meg hát mindenki, aki már tudatos. Tehát azért vagyunk, persze túlnyomni nem lehet, mert az ellenállás fontos. De én mindig azt mondom, tudjátok, hogy tehát ha te egy világító torony vagy, mert soha nincs semmi problémád és mindent meg tudsz oldani, akkor eljön az a pillanat, amikor azt mondják, hogy figyelj, te ott csinálod. Csak ennek a pillanatnak el kell jönni. Tehát van nálam én, amikor ezt elkezdtem, azt mondták, hogy nem voltam csak akasztott emberben, és eltelett 15 év, amikor jönnie kellett, és azt mondta, most hogy menjek oda? És mondták, hogy nyugodtan menjél oda. Tehát az emberek önzők, de csak azért, mert ez az egyik van, semmi más. Sajnos. Én most beszélgetni szeretnék a biztonság, tehát semmiről, a időjárásról sem van. Hogy becsukódnak, vagy nem a saját kis problémák. Épp ezért, mert Ez a Covid-nak is a hozadékai, azért ott is sok minden történt az emberekbe, nyomásnak. Mert végig gondolom, hogy akkor hazamegyek, hol beszállnom, mit hol veszek, hogy csinálok. Tehát voltam-e már itt, voltam-e ott. Tehát én nem mondom azt, hogy egy nő így, hogy dolgozik, nem terhel. De mi kiszámoltuk azt, és ezt múltkor is mondtam, hogy ha egy átlag jövedelem van, és nincs full hitel, meg nincs túlkalibrálás, akkor még mindig meg lehet élni egy fizetésből. Persze, vannak hatalmas vágyak, de itt ülnek egy pár nyugdíjas egyedül, és tudja, hogy tehát akkor is meg tudnak élni, és nem vannak ilyen. Tehát azért, mert mérhetetlen nagy igényük van. És ez az igény, ez pénzbe kerül. És ezt tudatosan generálják is mindig, mert így költöd a pénzt. És ha költöd a pénzt, akkor biztos, hogy fogsz dolgozni, mert amúgy nem fogod költeni. Tehát ez egy folytonosság ebből, és ezt a háttérhatalom nagyon is tudatosan manipulációnak használja.
Tehát ez az, amikor ugye Amerika, ha most megdől, akkor a háttérhatalom azért egy kicsit meggyengül, és bízzunk benne, hogy ez majd azért hoz a malomnak egy szeret, és egy kicsit tudunk, meg hát ha a magyarság használná képességeit, meg hát ha, és rengeteg ha van. Mert nagyon nehezek, icipicit mozdulunk mindig valamilyen irányba, icipici. Tehát Egyiptom felépedne, a világ már megváltozna. Tehát olyan képesség van, hogy birtokában van, hogy de mindent megtesznek, hogy legyenek. Tehát ott most az elnök azt mondta, hogy nem kell oktatás. Minek? Nálunk is azt mondja. Nagyon sok minden biztoságban fejlesztve iskolában is. Már nem tanulnak annyit, mint 10 éve. Másképp. Én meg azt látom, hogy sok hülyeségben nem is nyomod. Nem úgy tanulja meg a nem hasznos dolgoknak. Hát írni, olvasni nem tanulnak meg rendesen, nem biztos. Még 4 évesen, na mondom, már olvasok végre. Vagy 4-esnek még nem olvas folyékonyan. Az a baj, hogy persze ezekről tudunk beszélgetni, de tehát itt mindennek az lenne az alapja, hogy a gyereknek például az anya szeretet hiánya az összpontosítás hiánya. Ha nincs meg a gyerek az anya közötti kapcsolat, akkor nincs meg az összpontosítás. Ha nincs meg az összpontosítás, nem tud tanulni. Ezért van a rengeteg ADHD. Tehát azért mondom, bármelyik oldalról keresünk, mindig a nőhöz jutunk. Mindig. És hogyha ezek a dolgok nem lesznek megértve, és nem lesznek rajta változtatva, akkor mit akarunk? Én meg úgy érzem, hogy nőnek születni úgy büntetés. Ennyi feladatot azért nem ennyi feladatot kell az legyen neki, olyan legyen, család legyen, férj minden. Hát azért ez fantasztikus. Na jó, de régen nem kellett, csak ott tehát a háttér volt a nő. Ott csúszott el, hogy dolgozni is kell. Olyan sok teher van. Régen egy fizetésből 7-14 gyereket fölneveltek. És mindegyik értékes része a társadalomnak a mai napig. Ma egyet, bevállaljunk egyet? Fú, mekkora felelősség egy gyereket fölnevelni. Na? De ott is inkább anyagilag számolnak. Anyagilag, persze. 1 millió forint kigurul, mert a babakocsi az mit tűnik? Igen, meg az. Én úgy érzem, én büszke vagyok. Legyél te is büszke. Te csinálod a nőknek a csinos hajat. Én büszke vagyok amúgy a gyerekeimmel is, mert szeretem, de hát néha nagyon-nagyon nehéz. Tehát azért nem, hogy a lakásrendben kaja legyen, a gyerekek rendben legyenek. Tele. De hogy szóval kienged, az jön rá a telkembe, az megeszi a virágait. De nem a füvet teszi, hanem a virágot. Körbe kell keríteni. Össze a vaddisznóval küzdök, meg birkát. Adod a vaddisznónak a birkát. De már szép lesz. És hogy hallom, az jó lesz, hogy lesz neked. Mondjuk most nekem mindjárt el. Mindjárt meg. Már megint nehéz. Tehát régen a nők összeültek. Tehát a kukorica posztás, dolgozás, és megbeszélték saját problémáikat. Ma nagy ritka, hogy így összejövünk. Tehát voltak olyan tudatlan programok, amiben egymást tudták támogatni. Mert az idősebb bölcseletet elfogadta a fiatal. Ma már ilyenek nem léteznek. És egymásnak segítettek. Tehát ma már ne akadjál mástól segítséget elvárni. Nincs tisztelet, nincs tisztelet. Meg irigy. Az is vidéken van még, mert nekem a közöcsön félvidéken, én a Hát nem tudom, hogy nagy itt a vidék. Végül is a barátaim. Ja, nem azt mondom.
Hát de még a társadalom, tehát még itt is kérdés, hogy lehet kolárkában, mert már beköszönhető a szomszédnak. Az elnaplóba. Az már múgy is, mi? Ja. Arra nézzél. Annak megfelelő emberek, amiket büntet. El kell hívni őt is. Ez a jó oldal. Magunk is, és hát a társadalom is dolgozik azon, hogy ne legyen. Tehát ha két ember egyetért, az sokkal nagyobb erő, mint egy. Mi van akkor, ha 10 egyetért? Az mekkora nagy elő? Hát amikor elkezdünk meditálni, és mondjuk múltkori 400-an voltunk fönn, tehát úgy örültem, olyan boldog voltam, mert akkora energia volt jelen, hogy tehát meg tudunk mozgatni dolgokat. És ez így van mindennel, nem csak a meditációval. Ha 3 ember akar valamit, sokkal nagyobb az erő, mint ha egy ember akarná. De ugye ez a családon belül is, ha lenne egy közös cél, az is erőt hozna létre. De... És ezért nem szeretik, hogy az emberek gyülekeznek, mert az erő. Hogy erőszak. Igen. Mi azért kovácskodunk rendesen? Igen. Rendszeresen beszéljünk. Jó. Egy közérdekűt még elmondok, augusztus 10-én sajnos nem lesz családi piknik, mert pont akkor hozzák a konténert, és nem tudjuk se előtte, se utána elintézni. Úgyhogy le kell, hogy mondjuk a családi pikniket. Viszont októberben, még ha megbeszéljük, lesz egy elvonulás, aki szeretne jönni. És akkor, október, nézegettük már a határidőt, mert 23-a, de az csak egynapos ünnep. Lehet úgy is, hogy az esik bele, tehát ezt így nézzétek át, hogy nekünk már akkor megvannak a betakarítások, minden. Úgyhogy igazából az október, hát jó idő legyen még, hogy föl tudjuk menni.